Na, sziasztok! Egy kis videóval jöttem nektek. Most jöttem az a melóból. Mondtam nektek, hogy 12-kor fogok menni munkába. És most jöttem haza. Nem volt sok munka, nem volt annyi megrendelés, úgyhogy hazajöttünk. Vagyis hazajöttem. Úgy mondva, inkább én hazajöttem. Melóból. De az higgyétek el, ha 3 hétig nem voltam munkámban, de most elmentem máma. Úgy leszakadt a lábam, el van sibbadva minden. Brutális. És annyira el voltam fáradva, higgyétek el nekem, hogy beszarás. Rendesen aludtam el munkába. Csúnya volt, inkább úgy mondom, hogy csúnya volt. Most mondom az, hogy majd muszáj megint nekem egy kávét, mert most is olyan fáradtam, mint az állat. Mondom, megiszok egy kávét, vagy kicsit köljek fel, mert nem vagyok magamnál, komolyan mondom, brutálisan el vagyok fáradva, nem tudom mi a faszom van velem. Azt hittem egy cigit, mondom, begyők csinálok egy videót. Ezen voltam egész nap, hogy milyen videót tegyek fel. Hogy legyen hülyeség, mondom, milyen fel fog tenni, ezt elmondom nektek, hogy mi is történt velem. Hát ez. Csúnya. Inkább úgy mondom csúnya, mert valaki lehet nem ért, hogy csúnya. Mit jelent? Igen, csúnya. Nem tudtam, hogy ha elmegy munka megint úgyhogy ilyen fáradt leszek. De kurvára fáradt vagyok. Fú, bazd meg. Ha lehet, inkább nem is fogom kiiratni magam, de ha megint beteg leszek, akkor muszáj lesz. Mert betegen biztos nem fog menni munkába, ez biztos. De már nyáron 20 nap szabadság járt nekem, úgyhogy nem tudom mennyi feliratkozom lesz, a nyárig még mennyi feliratkozom lesz. De az biztos, hogy megyek Budapestre szétnézni, és ha lesznek ott nekem rajongók, akkor még lehet amúgy még, mert nyárig az messze van, úgyhogy nyáron kapom, akkor veszem ki a szabadságot, és lehet amúgy 100%, hogy megférjezni Budapestre. Amúgy már voltam, de nem Budapesten voltam, csak úgy, hogy majdnem Budapesten, majdnem, mert ott lakott egy haverom, ott lakik, alig vagyok benne a telefonban, úgyhogy muszáj volt kicsit hátra jönnöm. Na, úgyhogy ott lakik, most nem tudom még pontosan, még Debrecenben, vagy hol lakik a haverom. Valahol talán. Azt elmentem náluk egyszer, vagy kétszer, már többször is voltam náluk, mondta, hogy menjek el náluk. Akkor még tartott a születésnapját. Mondom, ha elmegyek, mert nem voltam Debrecenben. Eljöttem autóval, minden, az ő születésnapja volt, azt eljöttem autóval, minden, elhülyéskedtünk, minden. Ami kurvára jó volt Debrecen város, igen, nem hittem volna, hogy ilyen. Mert Herbie-nek láttam egy videójában, hogy legyen a városba, hogy szedi magát az autóba, igen fasz a város, meg tetszett nekem. Csak mostantól tetszett meg nekem, mert meg is néztem a képeket, a debreceni képeket, vannak fent az interneten, igen faszán néz ki az a város. Én már voltam is ott, és élőben még faszább. Jó város amúgy, nem rossz. Ellaknák ott, amúgy őszintén megmondom, ellaknák ott, de Budapesten még jobban ellaknák. Úgyhogy ez volt máma velem, ez történt, hogy elmentem a munkámba, igen fáradt, most is megviszem azt a kávét, szerintem felkörök, csak reménykedni tudok. Ja, és meg azt akartam mondani, még gyorsan elmondom, hogy mindjárt 5 perces videó lesz, mert nem hiszem már fel fog béni menni, 5 perces meg szerintem felmegy meg a csatornámra. De azt akartam mondani, hogy hónap mert megvan a GoPro-t, minden igaz, ha a hónap fizetés van, mert máma már jegy volt, úgyhogy ebédjegy tudna valaki, hogy mi az, szerintem tudják sokan, hogy mi az, csak viccelek, ebédjegy máma volt, úgyhogy hónap fizetésnek kell lenni 50-50%-ra mondom, 50 hogy lesz, 50 még nem biztos, hogy lesz. Na úgyhogy kis videó jöttem nektek, ha tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornámra, úgyhogy sziasztok!